tavalyi évhez képest egy boldogabb Damien Patrick van ott itt most velem szemben? Hú, ez meglepő kérdés. Nem tudom, őszintén bevallom. Lehet, hogy kicsit boldogabb vagyok a szezon miatt, nyilván az előrébb helyeztük magunkat, mint hogy szerettük volna. Legalábbis a tavaly után mindenképp feljöttünk, ez mindenképp pozitívum volt, úgyhogy volt pozitív dolog is az évben, volt negatív is. Én a saját teljesítményedre gondoltam. Hát elsősorban egy csapatit néztem, mert azt számít igazán, akkor tudok én is kibontakozni. Saját szempontból biztos vagyok benne, hogy jobb is lett, de azért valamilyen szinten nem is lett jobb. Keretben nem tudtam ott ragadni hosszabb távon, úgyhogy ebből a szempontból negatív lett az év, de egyébként teljesítmény szempontjából volt pozitív dolog is, inkább több. Mi kellett volna ahhoz, hogy ez a középmezőnybeli helyezés ez egy picit több legyen? Nagyon kevesen volt, nagyon sokszor jól játszottunk egy csomó meccsen, és mindig úgy játszottunk, hogy ott volt bennünk az, hogy győzhetünk, akár pontot is szerezhetünk a végén, de sajnos valahogy úgy jöttünk ki belőle mindig, hogy elmaradt, kaptunk egy gólt, nem tudtunk váltani, ha visszajöttünk, akkor nem tudtuk ugyanazt tovább tartani. Úgyhogy igazából ez volt a legnagyobb problémánk, hogy ha vissza tudtunk jönni, vagy meg tudtuk szerezni az vezetést, nem tudtuk azt megtartani, és nem tudtunk egy újabbat előlépni, és emiatt elbújtunk olyan pontokat, amik kellettek volna az a felső ház aljához. Következő szezon milyen lesz szerinted? Hát remélem jobb. Azon dolgozunk, hogy jobb legyen, úgyhogy van benne motiváció. Reméljük, hogyha ugyanilyen tendenciával megyünk tovább, akkor most még megyünk följebb. Úgyhogy nagyon bízunk benne, most kezdődik majd a felkészülés, úgyhogy nagyon várom. Mondtad itt, hogy nem tudtál bent ragadni a keretbe, gondolom a válogatottra gondoltál, ugye kaptál már meghívót már Korosszitól. Ez úgy ott van akkor a fejedben, jól érzem? Hát szerintem nincs olyan futballista, akinek ne lenne ott a fejébe. Úgyhogy én is nyilván próbálok úgy teljesíteni hétről hétre, hogy bent tudjak ragadni. Nyilván ez több dologtól függ. Az én dolgomat próbálom mindig jól megcsinálni, aztán amire elég, arra elég, de ha kell, akkor tovább fejlődök, és megcélzom azt, hogy sikeresebb legyek, és bent is tudjak ragadni.